Sziasztok srácok! Gyertek ma velünk Kolmárba és a környékére! All I know is I need to be somewhere else to set me free. I don't know what to do now. Need to figure it out. Itt már nagyon sokszor voltunk, és ezt többször is elmondtuk már nektek, és meg is mutattuk, de nagyon szeretjük ezt a várost, azért is jövünk ide vissza, és kíváncsiak vagyunk, hogy most mennyire virágzik a város, így a nyári szezon lecsengésével. Közben eledett az eső, de ugye tudjátok, hogy voltunk mi már egy nagy francia körúton, illetve tavaly a vásárt is megmutattuk nektek, hogy milyen itt Elzászban, és most visszatértünk ide. Igaz, hogy nincs kánikula, de kellemes idő van, 15-17 fok, csak az a szépséghiba, hogy szemelké az eső. Hogyha esetleg nem néztétek volna meg a térképet, akkor jelenleg Kelet-Franciaországban járunk, közel a német határhoz, és ezt Elzász régiónak hívják, ami jellemző erre a régióra, ezek a gyönyörű, szép, különböző színekben pompázó, faszerkezetes házak, és amik megadják a városnak a pompáját, és ezek a gyönyörű szép virágok, amik itt a csatornák és az utcák szélén találhatóak, imádjuk őket, és ugye ezek a házak igazán jellemzőek, ezek az elzászi típusú házak erre a régióra, amik azért is különlegesek, hiszen ha megnézitek, akkor erős fagedrendákból épült meg a ház, illetve a homlokzat, és a közöket pedig téglával, agyaggal szokták kitölteni, és élénk színekre szokták kifesteni. Kolmár a második világháború alatt különösen fontos és különleges pozíciót töltött be itt a környező településekhez képest, hiszen ugye, mint korábban is említettük, itt vagyunk a német határhoz közel, és többször is német fennhatóság alá került ez a terület, ugyan el nem csatolták Franciaországtól, viszont erős, erőszakos német kultúrát és nyelvet terjesztettek itt akár a második világháború alatt is, és besorozták az elzászi embereket, amellett, hogy kényszerítették őket a német nyelv felvételére, illetve az ő kultúrájukra, besorozták őket a hadseregbe is. És így az emberek elmenekültek ebből a régióból, illetve próbáltak ellenállni is. Ugye a második világháborúban az egyik régióra is jelentős eseménye volt a kolmári zseb, ami annyit takart, hogy ugye 44-ben Normandiában, amikor a szövetséges csapatok partra szálltak, akkor folyamatosan próbálták visszanyomni a németeket ugye a saját területükre, ők visszavonultak, és annyira erős német jelenlét volt itt Kolmárban és a környékén, hogy egy ilyen zseb alakult ki Franciaországba, ugye Németországból, és ezért is nevezték ezt így el, és nagyon heves csatákat vívtak a franciák, illetve az amerikaiak is, hogy visszaverjék a németeket, és újra francia fennhatóság alá kerüljön Kolmár és a környéke, és ezt 1945 évelején sikerült csak megtenniük. És amikor 1945 februárjában a szövetséges erőkkel együtt a franciák visszahódították itt Kolmárt és ezeket a területeket is, akkor szépen lassan elkezdődött ugye a helyreállítás. Egész könnyű dolguk volt ahhoz képest, hogy más városokat porig romboltak, hogy itt a belváros és környéke viszonylag éppen maradt, és elkezdték aztán újra építeni ezt a várost, és végleg visszakerült francia fennhatóság alá ez a gyönyörű elzászi régió. Szóval, hogyha érdeklődtök a történelem iránt, akkor ez is annak a hatása, hogy ezek a gyönyörű fagerendás házak, amik itt vannak, a német behatás miatt, illetve a német építészet miatt is maradtak itt fent, ilyen gyönyörű állapotban, itt az elzászi régióban. Ugye erről is beszéltünk nektek nem is olyan régen az egyik videónkban, hogy gólya a jelképe a városnak, hát itt Kolmárra ez aztán tényleg nagyon igaz, hiszen mindenhol gólya van, mert itt a környéken nagyon sok gólya szokta a nyári időszakát tölteni. Azonban a 20. században az iparosodás ugye rányomta a bélyegét akár a gólyáknak az életére is, és a populáció erőteljesen elkezdett csökkenni, és a városlakók itt, illetve a környékbeliek nem akarták elveszíteni ezt az ikonikus jelképet, ami nem csak szerencsét, termékenységet és az új életet szimbolizálja számukra, hanem nagyon kedvesek is számukra a gólyák és a természetvédelem, ezért is indítottak egy csomó programot Elzászban a gólyáknak a megmentésére, és mára sikerült is nekik, rengeteg gólya
tölti itt a nyári időszakát, ami szerintünk egy tök jó kezdeményezés, és mi is szívesen támogatnánk ezt, hogyha itt laknánk. Ez az épület pedig itt mögöttem a Mason Pfister, ami az 1500-as években épült, és tökéletesen tükrözi azt a középkori reneszánsz elzászi stílust. Nézd, itt vannak ilyen aszalt dolgok. Láttál már aszalt mandarint? Egészbe? Mert itt az is van. Itt van. Nem láttam még ilyet sohasem. Tök érdekesen néz ki. Mondjuk szerintem ez sokkal jobb egy ilyen helyre bemenni, és ilyen aszalt gyümölcsöket venni, mint vannak, tudjátok, ezek a kalózkapitányos ilyen cukorüzletek. Ez sokkal jobb. 2 euróba kerül egy darab. Itt kint a teraszokon eszik éppen azt a hagyományos elzászi ételt, a tártflambét, azaz a Flammkuchen németül, amit régen a kenyérsütés előtt készítettek el, hogy teszteljék a kemencének a hőmérsékletét. Ez egy nagyon-nagyon vékony tészta, amire tettek rá tejfölt, szalonnadarabokat és hagymát, olyan körülbelül, mint az olaszoknál a pizza, azaz régen a szegények étele volt, de mára már szívesen fogyasztják az emberek csak úgy, vagy borhoz is nagyon jól passzol. És most átmegyünk ezen a boltíves kapun, egyenesen a Kis Velencéhez. És meg tudod-e nekem mondani, hogy miért van ennyire jelen itt a városban, több helyen a falon, a földön, a Szabadságszobornak a jelképe? Mert Bartholdi, a híres művész itt született Kolmárban, ő volt az, aki készítette a New York-i Szabadságszobrot. Ez az, ami nekünk tetszik itt nagyon, hogy itt vagyunk már ugye a Kis-Velence városrészben, ugyanitt Kolmárban, és mindig annyira szép virágok vannak kitéve, városszerte. Én imádom ezt. Itt a kolmári piacban még sose jártunk, de úgy látom, hogy most nyitva van, hiszen vagy túl későn voltunk már itt, amikor már zárva volt, vagy olyan napon, amikor zárva volt, de végre be tudunk menni, és meg tudjuk nektek is mutatni. És rögtön, amit érzünk, mikor ide bejöttünk, ez a Flammkuchennek az illata, nagyon finom jellegzetes. Igen, és az ember rögtön éhes lett. A wink telling me there's a chance. I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. No other could enchant me, darling, like you do. 'Cause I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. Akárhányszor visszamegyünk egy-egy helyre, mindig eszünkbe jutnak a régi emlékek, de nem csak az, hanem új helyszíneket is fedezünk fel. Nekem itt például ez a kedvenc részem a városban, mert itt van a folyó, itt vannak ezek a gyönyörű szép házak, és lehet hajókázni a folyón. És jó látni ezt. I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. No other could enchant me, darling, like you do. 'Cause I've just got eyes for you. És itt a Kis-Velence részben is van egy hely a szerelmeseknek, ahol ilyen lakatokat tehetnek fel, de itt megvan a rendszer, ugyanis ilyen piros szív alakú lakatok vannak, de vannak olyan elvetemültek, akik ide hozzák a saját lakatjukat és felteszik. És aki elfelejti a fejét, az beüti. I've just got eyes for you. I've just got eyes for
got eyes for you. I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. Megérkeztünk a szállásunkra, először végigmentünk egy gyönyörű, szép bortermesztő vidéken, majd feljöttünk a hegyekbe, körülbelül olyan 1200 méterre egy szép síparadicsomhoz, majd lejöttünk a hegyről, és ideértünk egy kis városba, ahol lefoglaltunk egy apartmant, és nagyon-nagyon meg vagyunk vele elégedve, mert nem csak az, hogy olcsó volt, jó áron volt, még van 2 szoba itt, emeletes ágy, és egy igazi, ilyen alpesi síhangulatot ad, vagyis hát legalábbis nekem egy alpesi síhangulatot adott ez a szállás. Az embernek olyan érzése van már minthogyha egy erdőben lenne, de mégse. Szóval nagyon jó, nagyon természetközeli, és mi az ilyen helyeket nagyon imádjuk. És rengeteg ötletes megoldás is van itt, mint például az emeletes ágy, ami szintén fából van, és hogy ügyeltek a részletekre, hogy amikor fölmész, akkor le tudod szedni a rudat, hogy be tudj mászni, majd vissza tudod tenni, hogy amikor alszol, akkor ne essél le, és nagyon jó, teljesen masszív. Úgyhogy itt leszünk most 2 napig, körbejárjuk ezt a részt, lehet, hogy még elmegyünk bort kóstolni, még nem tudjuk, nem nagyon terveztük be, de hát én már nagyon várom az elkövetkezendő napot. Szóval mi ezeket a részeket imádjuk így Franciaországban, ezeket a vidéki részeket, mert ez az igazi Franciaország, de ezt már többször is mondtuk nektek a videókban, kifejezetten a körutas videókban, illetve a kolmári karácsonyi vásárosban, hogy ezt az országot is nagyon szeretjük a kisebb hibáival együtt. Szóval srácok, hát nekem is nagyon tetszik ez az apartman. Itt akár 6 ember is elfér, hogyha családdal vagytok, vagy barátokkal, akkor látjátok, hogy elég nagy. És most pedig összeírtuk így a reggeli folyamán, hogy hova fogunk menni, és fel fogjuk fedezni a kis városokat. Az több mint 170 km hosszú elzászi borúton. Megérkeztünk Scherwillerbe, ami egy bájos kis elzászi falu, a borvidéknek a része, nagyon híres a Riesling borairól, és tele van a vidék szőlővel. Nagyon aranyos ez a kisváros, és teljesen kultúrált vécék vannak. Igen, itt a kutyus is. Szépen a Klárika. Most bemegyünk és megnézzük ezt a gyönyörű templomot. És hát ugye miről is szólna itt minden, mint sem, hogy a szőlőről. Bármerre is nézünk, bármerre is innen a templomkertből kijöttünk, rögtön itt van hatalmas, hosszan elnyúló szőlő. Megérkeztünk most már Bergheimba, ez a város is szintén tele van ilyen faházas épületekkel, és régen híres volt a boszorkány üldözésekről különösen. A 16. és 17. században a város az egyik legsötétebb időszakát élte, mert rengeteg nőt vádoltak meg akkor ebben az időszakban boszorkánykodással, és ilyenkor ugye kínvallatásra fogták őket, és a mai napig erre emlékeznek az itt található múzeumban is. Ez a város is szintén az elzászi borúthoz kapcsolódik, nagyon híres itt is a Riesling bor. Tökre hideg eső esik amúgy, így elkezdett szemerkélni, úgyhogy sajnos megint esernyősre váltottuk itt a
figurák. Igen, és emlékszel régen, hogy Hotel de Ville, azt hittük régen, hogy ez egy hotel, és minden városban van egy ilyen nevű hotel, aztán kiderült, hogy ez igazából a városháza. Jó, akkor is szórakoztunk, ennyire gyépések azért nem vagyunk, de amúgy nézzétek meg, amiről beszéltünk, szőlősképek vannak kitéve, és minden egyes ablakban virág. Annyira imádjuk ezt Elzászban. Mivel most ugye beköszöntött az ősz, rengeteg ilyen autót vagy traktort látunk, hogy hordják a szőlőt, és készül a finom bor. És ez pedig itt mögöttem a városnak a kapuja, mert körbevették várfallal az egészet. Yeah, my head's spinning, heart's racing, knowing that you could give me a call. I lay awake at night because all I seem to think about is you. I don't know what to do. Do I want this too much? I know I have burned you once before. Azért ezek a gerendák biztos, hogy sok történelmet megéltek itt. Háborúkat, nagyon öregnek néznek ki, de annyira szépek ezek a felújított régi házak itt, gyönyörűek. És nézzétek meg, hogy itt ez ilyen viszonylag új vakolattal van megcsinálva, és annyira jó hangulatot ad ennek a gyönyörű szép kis városnak. Ez is tök jó, hogy ezekben a kis falvakban bárhol el tudsz ingyen kultúrált körülmények között menni vécére. Ez most itt éppen a rendőrségnek a tövében van. Nagyon finom. Borszőlő, de én nagyon szeretem. Jó lédús. Tökéletes bor készülhet belőle. Ez pedig itt már Ribeauvillé kis középkori városkája. Itt is ebben a városban is, mint eddig az összesben a szőlőről szól minden, de ez itt még inkább igaz, hiszen bármerre nézünk, a dombokon mindenhol szőlőt látunk, és hogyha oda néztek ott a házak között, akkor ott van a hegynek a tetején egy gyönyörű szép várom, ami ide a város fölé magasodik, alatta a szőlős domboldal, ez szerintem egy festményre illik. Már itt ugye megtörtént a szüret, és bizonyos szőlőfajtákat már leszüreteltek, és itt már ki is van téve ebbe a tipikus elzászi hosszú nyakú üvegbe a friss bor. Hú, oda nézzetek! Itt a finomság. Van itt makaron, meg egy... Igen. Imádjuk ezt a kókuszcsókot, ez annyira finom. And take me away to where I should be. I don't know where I belong, but I keep on searching for my home. There's a hunger. Tegnap beszéltünk nektek a tártflambéról, de nem csak ez az egy jellegzetes étel van itt, hanem a libamáj, ami egy több mint 1000 éves múltra tekint vissza. Egészen visszamehetünk Egyiptomig vagy Rómáig, már akkor ismerték a libáknak a mesterséges hízlalását, de itt Elzászban csak a középkorban terjedt el, és azóta is a kulináris élményeknek a része, készítenek belőle terréneket, vagy pástétomokat, van, hogy alkohollal, ugye mikor körbevonják mondjuk vörösborral őket, és nagyon finom, szívesen fogyasztják ünnepi alkalmakkor. A mögöttem lévő torony a hentes tornya, ami igazából a városnak a kapuja. Régen nagyon sok hentes üzlet volt körülötte, a hentes céhéhez tartozott, és ezért nevezték el így. A 13. században építették. I hope it's not too late. I want you back here with me. We never should have said it's better this way. I'd rather be with you than someone I don't know. Now it's like we're living in two separate worlds. Come on back to me. Megérkeztünk Rékvirbe, itt már az előző francia körutunk során is jártunk,
de újra eljöttünk, mert annyira rabul ejtette ez a kisváros is a szívünket, hogy még egyszer meg szeretnénk nézni. Gyerünk! Úgy erre a városra nagyon igaz az, hogy tükrözik a középkori hangulatot ezekkel a köves utcákkal, színes házakkal, fahomlokzat, gyönyörű szép. És mindenhol újra és újra feltűnik az elzászi gólya, amit mi kifejezetten szeretünk, és most ajánlottak nekünk itt egy ilyen porcelánost, szeretnénk venni egy elzászi vajtartót, mert már vettünk itt múltkor, de ez sajnos eltört, úgyhogy kell egy új. És ezek a vincstúbok is nagyon jellemzőek erre a régióra, ahova be lehet térni, és az elzászi borokat meg lehet kóstolni. I hope it's not too late. I want you back here with me. Itt van bent. Igen, szerintem igen. Majd most kiderül. Igen, ez lesz az az üzlet, ugye ezt ajánlották nekünk, hogy itt jó nagy a választék. Nagyon szeretjük ezeket a kézműves termékeket, sokkal jobb, mint amit így gépekkel legyártanak. És ilyet vettünk a másik helyen, fakanátartót. Megvettük a csibrikeket. Igen, itt vannak. Szeretünk amúgy ilyen használati tárgyakat venni, hogyha valamerre kirándulunk, mert, és jó minőségű, nem ilyen gagyit, mert ilyenkor, hogyha otthon vagyunk, akkor arra emlékeztet, hogy például a vajtartót azt elzászba vettük, vagy bármilyen terméket, hogyha megvásárolunk, akkor tök jó emlékeink vannak onnan, és ez szerintem tök jó. És azért is érdemes lenne csatornatagoknak lenni, mert akkor megnézhettek rögtön azokat a videókat, amit éppen feltöltünk és elkészítünk, sokkal hamarabb, mint ahogy premierbe kikerül, valamint nyerhettek akár egy ilyen szuvenírt minden utazásról, hiszen minden utazásunk alkalmával fogunk egy extra ajándékot venni, amit majd a csatornatagok között fogunk kisorsolni, valamint szavazhattok is, és közvetlenül nekünk tehettek fel kérdéseket az utazásaitokkal kapcsolatban, akár tanácsot is kérhettek tőlünk. Ez itt pedig a Doldár-torony, a városnak a középkori kapuja. Ma múzeumként működik, ahol Rickvír történetét ismerhetitek meg. És Elzász régiója még arról is híres, hogy nagyon régre visszanyúló karácsonyi szokások vannak, nagyon híres ugye a strasbourgi karácsonyi vásár, és ezért szinte minden városban található, minden nagyobb városban található egy karácsonyi bolt, ahova, hogyha turista betér, akkor akár egész évben karácsonyi hangulatban érezheti magát. I guess I'm lonely, starting to grow old, and I thought my youth would last forever. És akkor most pedig az utolsó helyszínünkre fogunk tovább menni, az pedig Kaysersberg. És most pedig már itt vagyunk Kaysersberg belvárosában, a Városháza előtti kistéren, és milyen tök jó, hogy ide a helyi pincetulajdonosok, borászok kitelepülnek, kiteszik a kis asztalt, és a különböző finomabbnál finomabb boraikat meg lehet kóstolni. I don't have no time to waste. I'm trying to come back to you because now I see we were meant to be. Where are you now? Heard you live far away, but just tell me where and I'll come see you. Kaysersberg különös jelentőséggel bír, hiszen itt nem csak a borokról, illetve az elzászi hagyományokról szól ez az egész város, hanem itt született Albert Schweitzer is, aki Nobel békedíjas orvos, humanitárius és teológus volt. A városban működik az ő nevével fémjelzett múzeum is, ahol meg lehet ismerni munkásságát és a város történetét. Előbb itt a vár tövében csipegettük a szőlőt, hiszen a várost erről a várról, a Kaysersbergről nevezték el, és a 13. században építették, és annyira gyönyörű, hogy itt az összes domboldalon szőlő van,
egy olyan különleges atmoszférát biztosít ez ennek a gyönyörű, szép, színes óvárosnak. És ugye a Merci említette nektek a különleges, híres karácsonyi vásárokat, ami itt is nagyon jellemző, és egész évben gyönyörű, szépen kidíszített mézes kalácsokat és különböző karácsonyi süteményeket is meg lehet itt vásárolni. A mézes kalácsbolttal szembe, hogyha megnézitek, ez pedig úgy néz ki, mint egy igazi mézes kalácsházikó. Hú, ez szerintem nagyon szép. Nekem különösen tetszik, hogy a város közepén keresztül folyik ez a folyó, és gyönyörű szép kilátás van a várra, és kisütött a nap is, előbb belerett az eső, de most már a nap is süt. Nagyon gyönyörű szerintem. Iratkozzatok fel a Merci és a Tomi csatornájára, jó? Iratkozzatok